Hajdú Katalin vagyok, Szászendre özvegye és a festőművész hagyatékának kezelője. Várdáról jelentkezem Szászendre utolsó lakhelyéről, annak kapcsán, hogy 100 éve született Szászendre, 1926. január 7-én. Ráemlékezünk a 100. évfordulón, egy hasonló havas, sőt ennél sokkal havasabb reggelen, Csíkszeredában született a festőművész, és ennek kapcsán 2026-ban több kiállítást is szervezünk országszerte, különböző megemlékezéseket, különböző eseményeket itt Várdán és több helyen, az ország több területén. Kövessétek figyelemmel a híradásaimat. Most csak ilyen kis rövid bejelentkezés volt. Folytatás következik.